Valakinek egy kicsit igen kell segíteni. Nézd meg, hogy kiugrott a disznó. Megint? Látod? És egy fekete lapot hozol, akkor még jobban A látszik. pólód elé ahúzódott látszik. Igen? Hozz egy kis fekete lapot. Jó, mozog. Csak ide tartsd, ide neki, jó? Nézd, húzódik vissza. Látszik? Tegled ki a asztalra valahol, hogy ne remegjen. De, tekeredik. Tegyél le az asztalra, és akkor ott Jó lett. ezt inkább ennyit szívet.